Sziasztok, halak! Köszöntelek a csatornámon, Attila Taró. Ebben a videóban egy elveszett kapcsolatról fogjuk megnézni az energiákat, megnézzük, hogy mi a kapcsolatnak a legfőbb témája, megnézzük, hogy a kapcsolatnak mi volt a célja, miért ért véget, valamint azt, hogy van-e lehetőség arra, hogy újra legyen kapcsolódás. Mint mindig ez egy általános kirakás, így igazán figyelj oda azokra az üzenetekre, amik relevánsak a számodra, és engedd el a többit. Remélem, hogy ez tetszeni fog. Néhány kirakás elég érzelmes lett, tehát meglátjuk, hogy ez hogyan fog menni. Tehát kezdjük az első lapokkal, ami igazán az első lap az a telihold a Skorpióban, tehát itt az ideje annak, hogy a negatív dolgokat elengedjétek. Valamint egy győztes helyzet kialakulhat, amikor mind a két fél győz. Ez a telihold a mérlegben. Tehát ugye az első lap, a Skorpió, az arra ad irányt, hogy ez egy nagyon mély érzelmi intenzitású kapcsolat volt, ahol valószínűleg olyan problémák voltak, hogy nem bíztatok egymásban, féltékenység, de lehet, hogy voltak itt olyan régi sebek, amik még nem gyógyultak be. És igazán ez a lap arra szólít fel, hogy itt az ideje, hogy érzelmileg teljesen felszabadítsátok magatokat. Mert igazán a kapcsolat, ez a Skorpió energia egy nagy-nagy átalakulásról szól, ami lehet, hogy belül nagy belső növekedést hozott létre. Tehát itt lehet, hogy el kell engedni a régi sebeket, ez lehet a te sebed, a másik személynek a sebe, vagy közös sebek, úgymond, ezek a régi csomagok, amikkel magunkkal hoztunk, mert igazán bárhogy is halad előre a kapcsolat, ha újra egyesültök, vagy pedig külön úton folytatjátok az utatokat, mindenképpen segít abban, hogy gyógyuljatok. És ugye hát a mérleg energiája, ez a győztes energia, hogy mindkét fél jól jár, igazán arra utal, hogy itt lehetőség van az egyensúlyra, arra, hogy békét találjatok. Mint mondtam, vagy úgy, hogy újra egyesültök, vagy pedig úgy, hogy békét találtok egymással. De nézzük meg, hogy mi volt az oka ennek a kapcsolatnak. Tehát az igazi oka ennek a kapcsolatnak azt a kardok 7-es hordozza. A kardok 7-es, ami igazán a csalás, félrelépés, hazugságnak a lapja, amikor igazán olyan motivumai vannak az embereknek, amikor félre akarják vezetni a másikat, vagy el akarnak kerülni valamit, és igazán ez a kapcsolat valószínűleg azért jött be az életedbe, hogy megtanítson neked valamit, megtanítsa azt, hogy mik azok a határok, amiket hajlandó vagy eltűrni. Lehet, hogy itt olyan energiák voltak korábban, amikor önmagadat szabotáltad, de alapjába véve ez a kapcsolat úgymond arra kényszerített téged, hogy lásd magad a másik személyben, amit csinál, vagy pedig valamit úgymond feléleszem benned. Tehát, hogy lásd azt, hogy mi van a függöny mögött. Tehát valamibe bele kellett látnod. A következő lap, ami ugye arról szól, hogy miért ért véget ez a kapcsolat. Hát ezt az érmék 2-es írja le. Az érmék 2-es, ami az egyensúlyozásnak a lapja, a döntésképtelenség, valamint az egyensúlytalanságot is jelentheti ebben az esetben, mert ugye valami kiesett az egyensúlyból. Tehát itt lehet, hogy többféle prioritása volt az embereknek. Volt, akinek a szerelem volt az, amire fókuszált, volt, aki a munkájára fókuszált, lehet, hogy itt több személy volt
a kapcsolatban, vagy többféle utak, tehát ugye a Kardok 7-es az jelölhet arra, hogy itt félrelépés volt, és több személy volt a kapcsolatban, és igazán nehéz volt az, hogy az érzelmi egyensúlyt úgymond megteremtsék az emberek, és emiatt ez a kapcsolat úgymond szétesett. De az is lehet, hogy ugye nem volt elég elkötelezettség, vagy pedig megvilágosodás, úgymond ebben a kapcsolatban. Na de nézzük meg, hogy mi lesz ennek a kirakásnak, valamint a kapcsolatnak a vége, van-e esély arra, hogy itt újra kapcsolódás legyen, de előtte ne felejts el lájkolni, megosztani, valamint feliratkozni. Azzal mindenképpen jelzed, hogy ez a kirakás segítette, és te is segítesz nekem abban, hogy növeljem a csatornát, hogy minél több emberhez eljusson az üzenet, különösen azokhoz, akiknek szüksége van rá. Neked ez csak egy gombnyomásba kerül, remélem, hogy már meg is nyomtad mind a like és a feliratkozás gombokat. És ne felejtkezz el a kommentekről se, nagyon szeretném látni, hogy mennyire rezonált ez a kirakás, valamint bármi, amit hajlandó vagy megosztani erről az elveszett kapcsolatról. Tehát a jövőre vonatkozólag van-e igazán arra lehetőség, hogy újra egyesüljetek? Én azt mondanám, hogy ez a lap alapján igenis van, mert az érmék ásza az egy nagyon pozitív jel arra vonatkozólag, hogy valami új és valami kézenfogható jöjjön be az életedbe, mert ez az új kezdeteknek alapja, ami nagyon praktikus és stabil és növekedhet. De nagyon fontos itt az, hogy ugye ez egy lehetőség, ez egy mag, és hogyha ezt a magot nem gondozod, akkor igazán nem lesz belőle semmi. De ha gondozod, akkor egy gyönyörű, hosszú távú kapcsolat alakulhat ki belőle. Persze azután, hogyha tiszta lappal indultok, és elengeditek a régi negatív érzéseket, akkor igenis lehet ebből valami. De nézzük meg, hogy mi van a pakli alján. A pakli alján az érmék királya van. Az érmék királya, ami igazán jelzi azt, hogy a kapcsolatnak az alapja, vagy a megkívánt vége, tehát ez lehet, hogy az egyik, másik, vagy bármelyik félnek a elvárás az az, hogy igazán érettség, hűség és megbízhatóság jöjjön be. Tehát itt igazán az egyik vagy a másik fél egy stabil és egymáson függő, tehát nem feltétlenül negatív értelemben egymáson függő, de egy olyan kapcsolatot keres, ahol lehet egymásra számítani. Igen, ez jobban kifejező, hogy lehet egymásra számítani. Tehát ez a király igazán a hosszú távú energiát hozza be. Mert hogyha itt, én úgy látom, hogyha újra összejöttök, összehoz a sors valamikor valamilyen szempontba, valamilyen helyzetbe, akkor itt valamilyen pozitív, hosszú távú, megbízható, hűséges kapcsolat alakulhat ki, ha ezt a múltbeli dolgokat sikerül beintegrálni a jövőbe. Hát igazán ennyi van számotokra, remélem, hogy ez a kirakás segített, és újra üdvözölhetlek.